Sziasztok, én Gergő vagyok, és itt van velem Szabi 8000, Szabi, csak simán Szabi. És most egy parkour kihívást teljesítünk. És hát, na. Az a gond, hogy itt a parkour kihívás egy kicsit nagyon nehézkes. Minden, ami jó, az jó. Stoppert elindítjuk a talóban, mert na, tudjam, hogy hol tartunk. És hát akkor az, hogy meg kéne nyernem ezt a parkourt. Bakker. Csak olyannyira süt a szemembe a nap, hogy ezt a nyomatra se tudom lehozni, mert olyan szar. És nem szeretnék hozzá most a videóban egy jó pár percet úgy mondani az, hogy én szarakodok itt a megvilágításommal. Hát, na. És szóval valamiért nem hallani a haveromat. Nem őket mondtam. Nem, majd én azért is írtam a haveromnak. Így. Nem, miért ne? Én még mindegy. Ezt jelöltük ki. Olyan színesít a szemembe a nap, hogy alig látom a parkour pályát. Gyerekek. Ez eléggé nehéz. Nehéz ez főleg így, ha a nyomadik kosdít nem akarja elindítatni. Valami miatt ez a... Hú, gyerekek. Elég összeszedetlen vagyok, mert na, kicsit izgulok ezzel a videóval kapcsolatban, de ez a megvilágítás már kiakaszt. És meg van az egyes checkpoint. Kurva jó. Ne essek le. Hoho, mindjárt érek a ketteshez. Ne leesnem. Parkour. Point. Mivel van egy Parkour Paradise 2 nevű mapom, amit letöltöttem, azt majd haverommal akar, abból is csinálok egy challenge-et. És akkor lesz egy jó kis challenge videó. Most a haverom eléggé béna. Ne beszélj előbb nem teljesen tippet adsz. Hát egy masszív videót szeretnék, egy masszív 10 perceset nagyjából. És aki előrébb van, vagy kevesebb idővel teljesíti, mondjuk megér a haverom 7 perc alatt, én mondjuk épp egy másodperccel előbb beérek, akkor én nyerek. Hát ez így fog alakulni. A részek során írjatok nekem ilyen parkour mappokat, vagy készítsetek. Majd leírom az e-mailemet, hogy mire küldjetek nekem ilyen mappokat. És hát akkor abból lesz azok következtetés, hogy akkor azt mondjuk, vagy egyedül kiviszem, vagy haverral. Eléggé mögöttem van az a hülye gyerek, akinek sikerült egy ugrást teljesítenie. Masszív leugrás, de olyan szinten nem megy ez nekem, hogy ez a nyomvat rohadt megvilágítás már kezd kicsit kiakasztani. Nekem felhő van. Hát a haverom az örülhet, de én nem. Oké. Gyerekek. Ezért haladunk, de rendesen a 2-es checkpoint felé. És megvan! Jé-pé-já-jé! Nekem is megvan. Nekem is megvan, Gergő. Baszki! Olyan szinten nagy ez a rohadt megvilágítás, hogy alig látom a parkour pályán. Olyan színes süt a nap, hogy az már valami kínszenvedés.
Ezt meg kell nyernem. Nem veszíthetek. Még nem. Én nyerni akarok. Hát ez valamire ösztönzi engem. Vagy eléggé hátratolat okozna, slash-ek, mikor elnyomom a shiften. Azért. Olyan szinten nem látom Gerco. Egy csaptam. Ha ezt elvéted, az nekem csak öröm. Nem, megvan. Bazd meg. Megvan. Bazd meg. Nekem is el kell érni, gyerekek, azt a checkpointot. És nincs meg, mert a rohadt cuccok közé ugrok be, bassz meg. Hát ezt is elveszítem, gyerekek. Nem mer. Meg kéne nyernem. Csak az lehetetlen. Bazd meg. Ó, nyomna egy parkour rezetet. Dött Szabi. Ó, nyomna egy parkour rezetet. Teljesen véletlenül parkour checkpoint helyett. Komolyan mondom, most felmennék a karrierra, tudnám a jelszót, azt és simán fognám, azt egy parkour rezetet nyomnék. Azt így tudod, hogy ezt nem lehet, mert akkor nem jött el. És már csak egy ugráson négyesség. Ó, baszki. Hát gyerekek, ezt erősen elveszítem, gyerekek. Hát de akkor is legalább az van, hogy legalább élvezitek az, hogy én szenvedek ezerrel. És megvan a 3-as! Azt a jó kurva egyet, gyerekek. Hát végre! Megvan 5-ös. Faszom. Olyan szinten süt be a nap a szobámba. Nem tudom, hogy ezt mondom el, de hát ez kényszerítés ez a kurva nagy napfénybe csinálni a videót, miközben sikertelenül nyomom itt ezt, meg közben úgy megy a fény, mint a szar a szemembe. Én nekem is mindjárt megvan a 4-es. És megvan a 4-es. Mindjárt utolérlek. És megvan az 5-ös checkpoint. De most hiába Ha megelőzzek, akkor nem. akkor még jobb. Menj az anyámba! Na, 6-27. Neked? 4-34. Faszomat! Hát gyerekek, köszönöm szépen a figyelmet, én Gergő voltam, és itt volt velem Szabi.